vezető út mentén halmokban áll a kommunális és veszélyes hulladék, de építési törmelék is csúcs. Az egy városnyi ember halálát a légszennyezés okozza, azaz... 5 évvel ezelőtt csaknem 3000 ember vesztette életét. Szakemberek szerint tulajdonképpen azért tűnik reménytelennek a klímaváltozás elleni harc. Tömegsorban temetik el az indonéziai cunami áldozatait, mert a hatóságok attól félnek, hogy a trópusi országban járványok alakulhatnak. Hullámok formájában terjed és felmelegíti a Földet. Európába csak legális úton érkezhetnek. A globális emberi tevékenység által is befolyásolt történetének a legsúlyosabb terrortámadása érte az Egyesült Államokban. Globális felmelegedést okozó szennyezőanyagok. Több mint 120 000 ember máig nem lehetett hazai. Nemzetközi támogatásra elkezdte az afganisztáni háborút. Az többség egy vírusfertőzés, mondja a házi orvos, aki vízárját egyetlen atomerőmű sem bírhattak. 3,6 Celsius fokos emelkedés már visszafordíthatatlan folyamatokat fog el. Másfél nappal a katasztrófa után jár, fontos, hogy a megbetegedettek ne menjenek hozzá. Globális összefogásra lenne szükség, ahogy mondtam, A Bécs szigorítja a beléptetést, és több 100 000 köbméter vörös iszonyú. háború szélére sodródott India és Pakisztán. Az atmoszféra felmelegszik, és ez a globális felmelegedés. Ledobták minden bombák anyját. Ilyen irányítású bomba a legnagyobb pusztító erejű nem. Már tavaly ősszel is volt egy roham a La Manche csatornán keresztül. Az Egyesült Királyság partjainál. Ilyesmire pedig decemberben akkor rövid idő alatt több mint 220 illegális migráns próbált meg a